2003 Bécs, 2004 Párizs, 2005 Lisszabon és 2006 Brüsszel. A Város Misszió egy egész településre kiterjedő katolikus programsorozat, mely idén Budapesten zárult le. A szervezők szerint a város teljesen átfogó eseménysorozat értékeket kíván közvetíteni. Célja erősíteni a reményt, az emberek számára irányt és jövőt mutatni. A Város Misszió 7 napon át tartott. Az újbudai programukról Brückner Ákos előtt plébános beszélt kameránknak. A legnagyobb esemény péntek este lesz. Igazán szeretne fölkinek a lehetőséget egész Budapest részére, de mi itt a kerület és a szomszéd kerületek tőlünk indulóan, a Cisztei Szent Imre templomtól indulóan megyünk fel a Gellért hegyre. 7 órakor indulunk este fáklyákkal, gyertyákkal, és a Gellért hegyen a víztározó környékén lesz egy hatalmas ünnepi zárómise, bár még másnap jön az 5 bíborosnak a közös programja, amit érdemes majd valamilyen híradás forráson át megnézni. Itt helyben mi 2 fórumon vagyunk, egyrészt a körtéren, amit lehet látni, ez a már tavaly kipróbált módon színpad, különféle sátrak, istenpatikája, meghallgatlak, és itt tovább, boldogság, sziget, és itt tovább. És lenne az aluljáróban, megbeszélte engedélyezetten, ilyen kávéházféle van, ahol éppen most a Tolcsvai László fogjuk hallgatni, és különböző süvegesek és mások voltak, vagy lesznek, szerepelnek itt. Imént mutatkozott be a cserkészeink, most pedig egy ilyen borkostoló, borkulturális adás van. A diákonusunk nagyon ért ehhez a kérdéshez, vizsgázott belőle, és hát fönt tartunk egy ilyen kis kóstoló, meg egy ilyen műveltséggyarapító kört, hát az mutatkozik, mert éppen most őket lehet hallani, és még számtalan egyebet. Liziói Szent Teréza missziuk védőszentje. A róla elnevezett erekje Franciaországból indulva már bejárta a világot, melyet a misszió ideje alatt a Szent Imre templomban tekinthettek meg. A plébános elmondta, hogy az erekje nem egy fétis, nem egy kabala, ez egy eszköz, amely segít ablakot nyitni Isten, az emberiség a nemesebb élet felé.